Amikor 1924-ben rátaláltak a T-rexnek erre a gyíkszerű rokonára, egy fészek annyi tojásra koporodva oviraptornak, vagyis tojástolvajnak nevezték el. A kutatók ugyanis azt hitték, hogy épp egy másik dinoszaurusz fészkét fosztogatta, amikor elpusztult. Eredetileg azt gondolták, hogy az oviraptor ette a tojásokat, mert pikkelyes hüllő volt. És a hüllőkről már csak ilyen alávaló dolgokat feltételezünk, ugyebár. Csak hogy 70 évvel később egy újabb oviraptor lelet merőben új következtetésre vezette Mark Norellt. Fészkükön ülő dinoszauruszokat találtunk. Rendkívüli dolog tojásait költő állatra bukkanni. És ha valaki néhány évvel korábban állt volna elő ezzel, bizonyára bolondnak néztem volna. Tehát az oviraptorok nem mások tojásait dézsmálták, hanem a sajátjaikat védelmezték, pont mint a melegvérű madarak. Ennél is megdöbbentőbb, hogy a fészkeken ülő példányok sok kutató szerint hímek voltak, tehát a hímek fontos szerepet játszottak a költésben és a fiókák felnevelésében. Akár csak a struccoknál. És feltehetően a T-rexnél is, hiszen közeli rokonságban állt az oviraptorral. Ha a találgatásba kezdünk a Tyrannosaurus rex szülői szerepeiről, nagyon valószínű, hogy az apukák költötték ki a tojásokat. Itt van tehát a legvérszomjasabb ragadozó, amit csak egy ember elképzelhet. Erre kiderül, hogy valószínűleg minta apuka volt. Szegény T-rex napról napra egyre madárszerűbb. A vérszomjas, gyíkszerű, hidegvérű ragadozó képét bolyhos fiókák, rikító tolpamacsok és főállású apukák váltják fel. Míg a testtartása is megváltozott. Miután a tudósok kénytelenek voltak számításba venni madárszerű csontszerkezetét. Sajnos a tollas dinókkal kapcsolatos megdöbbentő új információk napvilágra kerülésével egyre rosszabbul áll szegény T-rex szénája. New Havenben mind többet tudnak meg a dinoszauruszok színéről, a Yale kutatógárdája ugyanis sokat haladt az Anchiornis tollszínének megállapításában. Jacobnak végre sikerült izolálnia két jól elkülöníthető színhordozó melanoszómát. A virsli alakú fekete színt tartalmazott. A gombóc alakú pedig vöröses-barnát. Az ornitológusok kedvenc színét. Nagy nap ez a paleontológiában. 160 millió évvel azután, hogy az Anchiornis megkövesedett, a csapat végre rátalált a színét felfedő kirakós játék első kézzel fogható darabjaira. Jacob bebizonyította, hogy a dinoszauruszok színei rekonstruálhatóak. De nem lehet felhőtlen az öröme, az izolált színek csupán néhány foltból származnak az Anchiornis testén, és elfogytak a tesztelhető minták. Szerencsére ismét segítségükre siet kollégájuk, Li Changguo a Pekingi Természettudományi Múzeumból. Ugyan más ügyben járt New Yorkban, de hozott magával további Anchiornis mintákat. Látod a darabokat? Jacob így már a teljes testet meg tudja vizsgálni.
Ezúttal hamar megszületnek az elektromikroszkópos vizsgálat eredményei. További virsli és fasírt alakú testek kerülnek elő, és sok másféle is, amelyet Jákob nem ismer fel. Szerencsés véletlen, hogy épp a élen vendégeskedik a világ egyik vezető melanoszóma szakértője. Adott tehát a lehetőség, hogy konzultáljanak vele a színekről. Titokzatos e-mailt kaptam Jákobtól, amelyben egy bizonyos alakú melanoszómáról kérdezett. Ezt további e-mailek követték, míg végül kibökte, hogy egy remek kövületminta alapján akarnak színrekonstrukciót végezni. Őszintén szólva kissé irigykedtem, amiért nekem nem jutott eszembe. Matt a híren fellelkesülve azonnal a csapat segítségére siet. Nagy szakértője a színeknek és a tollaknak, amelyek gyakran bonyolult kölcsönhatásban állnak. A szivárványosan csillogó élénkzöldek és kékek a toll fizikai szerkezetéről visszaverődő fénytermékei. Az élénkvörösek, sárgák és rózsaszínek pedig a madarak étrendjén keresztül jutnak a tollakba. A melanoszómákban inkább a pasztelszínek raktározódnak. Ezért Matt inkább ezekre koncentrál. Egyedülálló adatbázist állított össze melanoszómákból és a hozzájuk tartozó színekből, amely alapján megerősíti a feketét és a vörösesbarnát, majd elkezdi megfejteni a többi alakot, amit Jákob talált. Itt van ez a közbülső forma, átmenet a virsli és a gombóc alak között, ami a szürke színhez köthető. Miközben Matt sorolja a színeket, Jákob igyekszik kitalálni, hová valók. Mintha számkódos kifestő lenne a kövület. Ám lassan bámulatos mintázatok tűnnek elő. Foltok a pofákon, csíkok a kartollakon, pöttyök a lábon, és ami a legmeglepőbb, egy csinos fejdísz. Már azonosítottuk a feketét, a szürkét, a barnát és a vöröset. De számomra még izgalmasabbak a mintázatok. Például rájöttünk, hogy a rőtvörös a fejen található. Ez pedig azért érdekes, mert arról árulkodik, hogy násztánchoz is használta a tollazatát. A társainak dicsekedett vele. Ha az Anchiornis a szomszédai előtt hivalkodott, az azt jelenti, hogy nyilván látták, és mit mutogat. Amint kiderül, igenis láthatták. A tudósok bele se néztek a dinoszauruszok szemébe, mégis érdekes következtetéseket vontak le a látásukkal kapcsolatban. Bizonyítékaik a mai madarakon és krokodilokon végzett tesztekből származnak. Sok krokodilfaj képes felismerni a színeket. És a madaraknak is jól fejlett a színlátása. Ugyanaz a 4 színreceptor található a szemükben, ami arra utal, hogy közös ősüktől örökölték őket. A dinoszauruszoknak is ugyanez volt a közös őse, így a tudósok arra következtethetnek, hogy már a dinóknak is volt színlátása. Ha igazuk van, az Anchiornis kortársait bizonyára lenyűgözte feltűnő rőtvörös tollkoronája.
A tollak eredetileg hőszabályozás céljából alakultak ki, de később egyéb vizuális funkcióik is megjelentek. Dominancia hirdetése? Násztánc? Álcázás? Valószínűleg mindegyik. És ha sikeres lesz a csapat kutatása, végre pontosan megtudhatjuk, hogyan használta színeit és mintáit az Anchiornis és egyéb tollas dinoszauruszok. A sok kövületvadászat, mintavétel, virslikeresés és színkódolás után az Anchiornis végre teljes pompájában jelenhet meg. A Yale kutatói Michael Di Grigoriót, a világhírű madárfestőt kérik meg, hogy segítsen életre kelteni. Rick felhívott telefonon, hogy remek megbízása van a számomra. Azonnal belementem. Azt hittem, valamilyen madaras projektről van szó. Aztán elárulta, hogy az alany egy dinoszaurusz. Ismeretlen területen járnak. Mivel a tollak alakját funkciójuk határozza meg, Di Grigorio Rick madártollakkal és azok szerepével kapcsolatos tudására támaszkodva rajzolja majd meg, hogy nézhettek ki a dínó tollai. A testet fedő tollak bizonyára melegítettek. Ez egy szakállas bagolyból, egy északi elterjedésű fajból való, amely rendkívül hideg területeken él. Ezért a fedőtollai alatt vastag pehelytoll réteg húzódik, ami kiválóan szigetel. A vörös taraj valószínűleg hivalkodásra szolgált. Ez itt egy nagy hokkóhím. Ennek a tollai valamivel merevebbek és íveltek. Kicsivel specializáltabbak, mint az Anchiornis huxleynél láttuk, de remek példa egy ma élő madár feltűnő tolltarajára, amely valószínűleg udvarlásra és jelzésre szolgál. A hosszú csillogó kar- és lábtollakat azonban nem könnyű értelmezni. A tollas ujjak pedig egyenesen bizarr látványt nyújtanak. A láblepet meg leginkább, ahogy teljesen beborítják a tollak, még a lábujjak közét is. De miért? Szerintem csak akadályozták az állat mozgását, nem? A rajz talán segít megoldani a lábtollak rejtélyét, és végre elénk tárulnak a dínó színei.